figyeljen. Jó, Verk 04, tessék. Igen, és mi a gecimet mondja? Hát ott Már voltál a a... gimnáziumban, vagy 100-szor elolvastam Madács ember tragédiáját. Ja igen. Megnyerted a versenyt, tudod? Ja igen. Igen, és tehát hogy a szakmunkásban hogy volt olyan, hogy minden nap elolvastam a tragédiát, mert valami elementáris hatással volt rám, és anyám még hisztériáztak, meg bent a balhé, meg minden, de én meg csak olvastam, és volt ez a tanulmányi verseny, igen, ez a 175 éves jubileum volt, igen, mert Madács 1823-ban született, január 20-án, mindegy, ezt csak úgy hozzátettem, és ott mondta, a zsűri elnök mondta, a Nemeskürti István, hogy állati jó gondolataim vannak, és miért nem próbálom, hát bazd meg, álljunk le, ez kurva ez ki a faszomat érdekel? Tök jó, folytasd! Mi a tök jó, bazd meg? Mi a tök jó? Ki a faszomat érdekel a Nemeskürti István, meg apát faszát? Ki nem szarja le? Beszéljünk végre a baszásról, bazd meg. A Pináról, ez érdekli az embereket, bazd meg, nem az 1823. Nem kevés pénzből eljutottunk ide végre alsó... Mi a fasz ez? Alsó Sztregovára eljutottunk. Tehát itt vagyunk, itt Madács Imre szülőfalujába jöttünk el. Vagy itt született az iskolában, most ezt nem tudom, mert az asszisztensem elment inkább telefonálni. Gyere már vissza! Madács Imre, szóval, hogyha befognád a faszopofádat, akkor tudnám folytatni a Verk filmet, amiért kijöttünk, és 4 millió a mai költségvetésünk. Csak a mai napra, bazd meg! Menj a faszomba haza a rák faszára. Tulajdonképpen itt Madács, te most lentről veszel? Hogy látszon a tokám? Kurva előnytelen szögből veszel, bazd meg! Hát így hagyjuk, baszd ki a picsába az Opel, te ki a gecin vagy? Életemben nem láttalak még. Buditka, téged is csak azért tartak, veled is egyel többen vagyunk. Ezek az üres fejű picsák, akiknek több százezret fizetek azért, hogy nyeljék a gecit patakokba, ezek fingjuk nincs, bazd meg, azt se tudják, hogy Madács Imre, azt hiszik, bazd meg, hogy ő volt a sarki pék, hogy nála veszik a kilós kenyeret. Közben Madács Imre egy olyat alkotott az ember tragédiájával, amiben azt hiszem, hogy gyakorlatilag minden benne van. Te ne gyere már be! Ez foglalkoztatja az ember gyakorlatilag tulajdonképpen szerintem ősidők óta, de lehet, hogy még régebben, én nem tudom, a madácsi műből sem nyerünk annyira választ, akkor basszál bele, bazd meg a Lilionba. Az emberiség problémáit írja le, és hogyha ezt meg tudnánk csinálni pornóba úgy, hogy a jellegét ne veszítse el, az valami csodálatos dolog lenne. Meg az is csodálatos dolog lenne, bazd meg, hogyha nem tolnál be minden csatorna szemben. Direkt csinálod a kurva anyát. Most kéne ezt az egészet, a harangzúgást kivenni, a faszomat kivenni innen, a kutyákat kivenni, az embereket, az autókat. Minek ez az egész verkfilm? Minek ki a faszom találta ki, hogy ebbe még beletegyünk 17? Még ebbe?